szavazólapon fejlécében megtalálhatjátok a helyszínbúrmunkat. Nézzük. Sziasztok, Mazzak Balázs vagyok, az Izsák Imre Általános Iskolában jöttem, és szeretnék címünkös tagnak. Balázs, mit szeretnétek ebben az évben? Milyen programokkal készültek? Készültek-e valamire? A vírushelyzet miatt tavaly elmaradt minden, ezért szeretnénk ezt így úgymond újraéleszteni, hogy legyen több program ebben az évben. Éder Gábor István, a Vincent József Általános Iskola Gimnáziumis Kollégium tanulója, az évvédők képviselője, és az idei évben indulok a polgármesteri jelölti címért. Mi a célja a fiatalságnak ebben az évben? Mit tűztök ki céljaként? Mit szeretnék elérni? Az idei évben szeretnénk az Alegerszegi Városi Diák Önkormányzattal a diákok közösségi életét a pandémia előtti életszínvonalát visszahozni. És azt kérem, hogy amikor megtörténik ma az új diákok Az Alegerszeg Város Diák Önkormányzatának tanévre új polgármestere van, Szabó Leventének hívják. Két alpolgármestert sikerült választani. Éder Gábor a Leventénél lemondtam, a Csányi Technikum tanulója. Alpolgármesterünk középiskolás részről Éder Gábor a Vincenti iskolából, valamint Madzag Levente a Balázs, mert a testvére már régóta köztünk van, és most hintelen kevettem Balázs, ő pedig az Izsák általános iskolából, az általános iskolai alpolgármesterünk. Diákpolgármesterként mi a teendőd, mit terveztek erre az évre, erre az egy évre, mi a legfontosabb, amit meg akartak tenni? Rengeteg fontos teendőink vannak. Ezek között vannak olyan programok, amik minden évben megrendezésre kerülnek, amik sajnos a pandémia miatt nem kerülhetnek megrendezésre az elmúlt egy évben. Ezeket szeretnénk újra megcsinálni, valamint vannak új programok, amiket szeretnénk megvalósítani. Az egy következő időkben a legfontosabb, akik 2021-ben lesznek. Az idősek fiatalok vetélkedője, a városi gólyavató és a titkos Mikulás. Jó, még egyet csinálok egy sorozatot, a gépemben nézzetek, legyetek szívesek.